Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom, hogyan tudtok egy androidos telefonról iPhone-ra költözni. Oldjuk fel a telefon, és válasszunk nyelvet. Majd válasszunk országot. Nyomjunk a kézi beállításra. Csatlakoztassuk a telefont egy Wi-Fi hálózatra. Várjuk meg az iPhone aktiválását. Nyomjunk a folytatásra. Állítsuk be a Face ID-t, ehhez nyomjunk a folytatás gombra. Nyomjuk meg a kezdés gombot, és kövessük a telefon utasításait. A maszk használatnál válasszuk a beállítás később a beállításokban opciót. Nyomjunk a folytatásra. Hozunk létre egy 6 számjegyű PIN kódot, majd ezt a kódot adjuk meg újra. Elérkeztünk az appok és az adatok átmásolásához. Ehhez vegyük elő régi androidos telefonunkat. A Play járóházból töltsük le a váltás iOS-re alkalmazást, majd nyissuk meg. Csatlakoztassuk töltőre mindkét telefont. Fogadjuk el az adatvédelmi szabályzatot. Nyomjunk a folytatásra, majd fogadjuk el a használati feltételeket. Válasszuk a nincs küldés opciót. Nyomjunk a folytatásra, majd adjuk meg az engedélyt a helyadatokra. Ezt ismételjük meg az értesítésekkel. Nyomjunk a beállításokra, és kapcsoljuk be a helymeghatározást. Majd nyomjunk a folytatásra. Az iPhone-on válasszuk a költöztetés Androidról menüpontot. Majd nyomjunk a folytatásra, először az iPhone-on, utána az androidos telefonunkon. Írjuk be az iPhone-on kapott kódot az androidos telefonba. Válasszuk ki az összes adattípust, amit át szeretnénk másolni. Majd adjuk meg az ehhez szükséges engedélyeket. Nyomjunk a folytatásra. Már csak meg kell várnunk, míg az adataink átmásolódnak az iPhone-ra. Az androidos telefonon nyomjunk a készre, az iPhone-on pedig a folytatásra. Jelentkezzünk be az Apple ID fiókunkba, vagy pedig csináljunk egyet. Fogadjuk el az általános szerződési feltételeket. Nyomjunk a folytatásra, majd állítsuk be a telefont a nekünk megfelelő módon. Ennél a kérdésnél válasszuk
az appok hozzáadása lehetőséget. Várjuk meg, míg az alkalmazások letöltődnek, és készen is vagyunk. Ha tudtam segíteni, kérlek lájkolj és iratkozz fel.